adjuk át a szót a szónok úrnak, hogy szóljon a szolnok. Hát, mondom, elszoktam már a beszédek mondásától, de azért szeretettel köszöntöm a társaságot. Főleg a hölgyeket, akik bemerészkedtek ide a filmbirodalomba. És most látom én is, hogy 100 éve épült az épület. Ezt még én sem tudtam. Most érdemes volt összejönni. Tehát megint évforduló van, 100 éves az épület. Ugye hány éve? 44 éve végeztünk. 44 éve végeztünk. Az is szép kerek. És megint foci VB lesz, ugye. Nem győzöm hangsúlyozni, hogy Kissanyi jó voltából történik ez a dolog ilyen módon. És ráadásul a Kissanyi nem is jött. Hát sajnos nem. Pedig hát tényleg az ő nagy Fradi Drucker-ségére köszönhető, hogy mindegy. Na mindegy, az a lényeg, hogy... Szóval az emlékek azok most már kezdenek összekeveredni, de a évforduló az azért mindig eljön, és hát még egyszer azt mondom, hogy nagyon szeretettel üdvözlök mindenkit, és tartsuk meg azért ezt a jó szokásunkat, amit tudjuk, és emlékezzünk azokra, akik már nem jöhetnek, mert hallottam, hogy mindig azért egy-két tagunk a létszámból késik. Úgyhogy hajtsunk fejet az iskolai éveknek és a elment társainknak. Kapsz egy pöszkörét. Kapok egyet az orra. Ez a német... Jön az Zoli. Csak most még éppen Zoli többet kap. Zoli már tőlünk is kap. Akkor a fislétek. Sorba mindenki tőle. Nem, szerintem. De hát azért, én nyugdíjas ember vagyok, ismétlésre már nem vagyok. Na vajon megkoszorozzuk-e még az iskolánál a táblát? Észreveszem, annyira észreveszem, Megint elsőrést kellett számít a mamának. Hát amikor elsikerül a lefőzés. Gyorsabban ér. van egy minden hétvégén vajdasági vagyon. De tudod, azért ez a hogy a testtömeget változik, akkor a felületet változik, ezáltal az ellenállás is nagyon ugyanaz az eredmény. Nincs Úgy, hogy a rejtés az Norbi és azért nem mernék megtömegézni. Egyébként és most Most melyik gyerekek jönnek? Mindenki részt veszünk a folyamatokban. így van. Adjátok tovább, ne gyújtsd magad. Én aggódtam, hogy erre felé majd nem. De ne aggódjon, megoldjuk. Kinek nincs még arra? Pont önnek nem? Van, köszönöm szépen. Egy különleges, végannál is finomabb bírs. De a legfontosabb az, hogy kabalából is. Én is azt Szerintem... Nekünk nem adott ki egy kis... Ja, miért? Nincs pohar. Imre, te most gyalog jöttél, ugye? Még megsért. Nem a kiadéktól jöttél? nem tudjuk maradni. Helytelen. Nagyon helytelen. No, hát akkor Isten értesítőket, meg a Egészségetekre. meghívás. Ja, még várj, lemaradt, igen. Isten és És Iván egészségére. Isten éltessen benneteket.
Mint a növeknek a csavaró. Akkor lehet, hogy te pályát évesztesz. Gondolod, hogy neked ezt csinálod? olyat adok, amit én nem iszok meg. Na jó, hát attól még lehet rossz. Ne viccelj. Gyerekek, én hál' Istennek állandó teszt alatt vagyok, mert hát hívnak bennünket. Én vagyok a borrendünkben A pálinka mester. Nem. Én a hírvívő vagyok, ami lefordítva normál névre a külügyminiszterféle. A nemzetközi kapcsolatokért felelek, és hát most voltunk Belgrádban, nagy borlovagolvatással, aztán állandóan megyünk Vajdasági kapcsolatokra. Már egy a burjaidat. Hát nincs idő föltenni a képeket. Világot beállítani. Most odakkal megyek 2 hónapra dolgozni, nyugali Tibetbe. Képzeld el, kitalálta, hogy bicikli összeszerelő üzemet akar indítani. Az anglai király Raffelnek állítjuk helyre. Most lesz a befejezése egy 3 éves program. Befejezzük be egészségetekre. És akkor minden mondja, De akkor még a tesztoszteron nyomott bennünket. Ki nem mennék hozzánk. Idéznek a szerelmi életet. Belontolni szerelmi élet. De azért ott 2 havonta váltották magát a kémiát tanított. Emlékszem, a legjobb jegyem, amit valami egész különleges. Nem, 3/4 alá. Nem mondom. Gyerekek, lehet, hogy én mondom, hogy a kémiából 5 fog. Kaptál 5-öt. Én 5-ösre végeztem. Ne ideges. Tribelénium, trialumínium, Meghatározásai, hogy a Föld egy objektív faktum, amelyet a szubjektív. KGST kooperál. És ez igen kötelező, hogy megtanulni. Egyébként tudjátok, hogy milyen okos okos volt egyébként. De csak hogy a hölgyeknek bemutassuk, reggelente következő szerelés volt rajta. Viharkabát, melegítő, gumicsizma. Ez normál egy rózsát teli kollégiumban, ahol Jött ébreszteni bennük. főváros Meg a közepén Svájci vagyunk. sapka. És egy ilyen nagy marhassal, és idáig így lehúzva a svájci sapka, így, és úgy jött ébreszteni bennük Öles reggel, rétegkel, de ilyen elhúzott rétegkel. és mindig azt mondta, hogy itt a jeges, itt a jeges. És ez egy tanárunk volt. De nem csak azért neveztük jegesnek, mert Nagyon belemerülték az érkezésbe. Azért mindenkinek tolmácsolni szeretném a Somlai Tanácsban kíváncsága ötletét. Ahhoz képest, hogy most volt mikor volt a kupa döntő. A Lóri szintén benneteket, meg most, amit hallottátok a Kárpillanatról, nem több államot aztán, hát még a volt még egy például Csuhajós, sarnasztani eljönni, hogy megkíslebetegedett a felesége. Csuha Józsi ígértem meg. Mi 4 éves. 4 éves se szállt ki a meleg vízbe a kettőnként, úgyhogy le kell cseszteni. az majd tanárjuk. Jaj, nem is tudjátok, hogy az mekkora kincs. Mekkora kincs. Jóval is. Én egyre emlékszem, mikor iszonyúan el voltam keseredni. Rohadtul mentem volna haza. Édes! Párhuzamosan állnak a szömeim. Hazagond! Majdnem elbőgtem. Zagyvarékas fiam! Imrét ki nem szeret. Óriási élmény volt, amikor az ember elmondott valamit a válaszban, és akkor mondta, hogy Pista fiam, szárszra egy 2 napig. Jaj, a titka fejű, tényleg! Tóni mondta, hogy helytelenül, ám de helyesen.
Ez a válasz helytelenül, áll be helyesen. Emlékszettek, hogy Abszolút degradáló mondat, amit tőle elhangzott, valakivel valami. Igen. Maga kisgyerek. ő elég idős volt, már nyugdíjas. Őt az egyetemről tesz. Szerintem már van. De tudod miért? Mert a piaristák érettségi iskolán, az tele. A pia az egyébként benne volt az ő. Jenő bácsi. Ja. Nem tudom, emlékeztek-e a Sacsvárira? Hogy? Sacsvárira? Aki meghalt, beszerelt, igen, őrejtanár. Ő, meg a Tökösamú, hárman, jó kis kocsma járó emberek. Most pedig Tényleg lemarasztom. a bácsi, meg a Sacsvár. Meg a Tökő is nagy fejlődés. A mérés azokban a dolgokban annyira ő sem volt, csak a pia, hogy azt se tette. Kiugrott az ablakon. Reggel ugye jött be a kuszba, bemegy hülyetlőbe, belökött egy-két meleg, de emlékeztek, hogy a jellegzetes kapcsolataikat ilyen ritkábban a cigarettét. Ja. És akkor kifordította az ajkát, és ilyen vékony sugárba fújta ki a füstöt. Élvezni. Álltunk ott sorba szépen, egysoros A vonal. fene ette meg a bazon. Nem tudom, nem szeretett ellátni. Lett ilyen gyönyörű kája. Jaj, de szép, jaj, de gyönyörű. Szentendré, valahol nagyon jó vagy. Van, voltunk családon. Ki van Szentendré? Csak A számítógépen ismerik az öreg Bors. Gyédéket gyártja. De ő megtanulta. Hogy a számítógéppel együtt tudod ezt megcsinálni. És ez onnan lett. És utána lett. Persze, aztán olyan formátumban rögzítem, amilyen akarok, többes szintén van, meg a telefonon. Szerintem a lánya lehetett. Hogy az jó. El vagyok bűzölve. Szerintem nélkül milyen rosszul látom. Nem, mit gondolsz, nekem miért van a szememben? Meg különben csak a mozgásokat nézzük. Igen. Távolra nem kell, de jaj, de jó lesz ide. Nagyon szép a basszus. Háj, Bors, videó. Szuper vagy! Borsi videó. Nagyon jó. You're my everything underneath the sun. You're my everything rolled up into one. You're my teacher, my whole life, my reality. You're my idea of a perfect personality. You're my everything, everything I need. You're my everything. You're the book I read. You're my whole world, so new, and just to prove it's true. You're my summer, winter, spring, my everything.
everything, everything I need. You're my everything. You're the book I read. You're my whole world, so new, and just to prove it's true. My everything.